nagyszüleimet elnevezésű irodalmi pályázat eredmény hirdetésén. Debrecen önkormányzata a felhívást a HELPS lakhatási és gondozási megoldások az idős és sérülékeny lakosság számára, valamint helyi partnerségi stratégiáit közép-európai városokban projekt keretében hirdette meg a felhívást, van a díjátadókat. Panya Zoltán Debrecen város alpolgármestere, Dr. Benne Edit a polgármesteri hivatal humán főosztályának vezetője, és a házigazdánkat, a Libri könyvesboltnak a vezetőjét, Zavarovics Katalin. Köszönjük szépen, és öröm volt látni, hogy nagyon sok megható pályamunka is érkezett. És szeretném felkérni Panya... A május első vasárnap járva, és hát az utolsó vasárnap pedig a gyerekek évje, általában négy hét telik el közte. Tehát azt mondhatom, hogy ez egy mindennapos dolog valamelyik életében, hogy az ember hogyan tiszteli a szüleit, hogyan tiszteli a nagyszüleit. Nagyon sokféleképpen át lehet adni ezt az érzést. Azt gondolom, hogy ugye, ahogy az előző pályázatunkon itt van. Hát talán a gyerekeknek is egy külön élmény, azt gondolom, amikor az ember a nagyszülőket talán nagyon sok fiatalnak a telefon, az internet használata, az egymással való kommunikáció az egy kicsit felgyorsul. Míg hát ha megnézzük, a nagyszülők azért vagyunk bősz, nem tudom. Tehát az ember mindig vágyik arra, hogyha lát valamit, akkor megismerje, és talán a maga a könyv szeretete erről szól, hogy mindig vannak tanítani. Ez egy nagyon fontos dolog, és erre van lehetőségetek. Nem csak akkor, amikor... Köszönjük szépen! A zsűri vélemény alapján a második helyezést... és most fogok kicsit... Fanni, 8. osztályos tanuló, a Kazinczy Ferenc Általános Iskola diákkörnyelkes. Szintén a Rizsakönyvek osztályának. A zsűri véleménye alapján az első helyezést Tóth Benedek, 8. osztályos tanuló, Lóránfi Zsuzsanna Általános Iskola diákja kapja.